Pikpak, meg kellett kapaszkodnom, amikor így el akartam indulni, így a botot fogva, és most meg végig tudok menni a szobán, úgyhogy hogy tulajdonképpen kapaszkodás nélkül. Most kicsit, hogy ezt nem feltétlenül mindig tudom olyan tökéletesen megcsinálni, de azért most alapvetően megy a műtét óta. Előtte meg ez szóba nem jött. Egyébként most se járok amúgy, de hogy ilyen kísérleti céllal se. Akkor ezt a múltkor megpróbáltam, és rögtön meg kellett aztán kapaszkodni, hogy lekettenem a botot. Most megyek bottal, de azon is eléggé látszik, hogy azért egy kisebb kínlódásra megyek. Az az élményem, hogy azelőtt minden állandóan kínlódás volt, és hogy hát most sem megy tökéletesen, de kisebb a kínlódás elem. Tehát még az is lehet, hogy nem látszik annyira sok, mint amennyivel én könnyebbnek élem meg az egész dolgot. Én nem szenvedek annyira. Igen, most szerintem egyébként néha látszik az arcom, és azon is látszik, hogy mekkora szenvedés, hogy mennyire nem szenvedés. Most végig ugye többször mentem oda-vissza most így a szobán is. És közben nem is nagyon pihentem. És ezt meg tudtam csinálni most. Hogy mindezekről az élményem, hogy nem tudom, hogy kívülről mennyi látszik, de én nekem az egész dolog könnyedebben megy. Az előző felvétel lényegében nem tudok legugolni, és most pedig egészen mélyre le tudtam googolni. Most ez is olyan egyébként, hogy ugyanúgy hullámzik ez az állapotom most is, mint a műtét előtt, de hogy hát talán a rosszabb állapot nem tud annyira rossz lenni, és a jó állapot pedig nagyságrendekkel jobb. Most oldalt emelgetem a lábaimat, azt hiszem, és hát az is azt hiszem, hogy nagyon sokkal magasabbra tudom emelni, mint az előző alkalommal, és a múltkor pedig lényegében nem tudtam megemelni. És hát az nem pont ez a kép határozik, de ezek, hogy a tenyerem állandóan el volt nagyon erősen zsibadva, most meg alig van, és ettől például sokkal könnyebben tudok varni tűvel, meg cérnával. Írni is könnyebb valamennyivel. Mondjuk azzal nem volt komoly baj, de hogy a varrásban érzem nagyon. Na most azt hiszem, igen, mert széken emelem a lábamat keresztbe. Hát az a múltkor az borzasztóan nem ment. Most az kétségtelen tény, hogy amikor voltam ilyen rehabilitáción és tornáztatok, akkor utána, akkor ez ment egy darabig, akkor is, de akkor ez pillanatokat visszaromlott, most pedig az a benyomásom, hogy ezek ilyen maradandóan megjavultak, tehát hogy nem romlanak azonnal vissza. Meg hát egyáltalán, hogy igazából nem tornától, hanem ettől a műtéttől jött ez vissza. A lábfejem, azt is, hát abban is nagyon érzem, főleg abban tudom lemérni, de így ilyen, nem tudom, így is talán érzem, de hogy egyrészt, hogy az volt az első, amit észrevettem a műtét után, hogy a lábommal meg tudom igazítani a takarót, mert előtte már egy ideje az nem ment. A másik, hogy a vezetés jobban megy. Most sem megy tökéletesen, a műtét előtt már beépítettem ilyen kézi vezérlési dolgokat, mert már féltem, hogy nem tudok jól vezetni. Most se tudok tökéletesen, de most már nem igazán van szükségem erre a kézi dolog, most már csak egy ilyen biztonságérzetet ad. De Veresegyházától Budapestig úgy tudtam vezetni, hogy nem használtam egyszer sem a kézi fékező eszközt. És hát azt hiszem, ezek a hajolások, amiket most lehet itt látni, hát ezekben is sokkal nagyobb kilengést tudok most produkálni, mint a múltkori felvételen. De ezeket majd reméljük, hogy legközelebb majd még jobban fogom tudni. A labdán, igen, itt ugrálok a labdán. És azt hiszem, hogy kevesebbszer kell megkapaszkodnom mindenféle ilyenekhez. Tehát, hogy az egyensúly, azt hiszem, hogy ezen látszik, hogy az egyensúly jobb, meg könnyebben állok föl. Bár most ott leestem egy pillanatra. De abból is egyáltalán minden fölállás könnyebb. Bár most se tudok tökéletesen, szóval azért a földről fölállni az most is. Ha mezitláb vagyok, akkor nem gond. Mezitláb vagyok, és nem csúszós a talaj. Egyéb dolgok vannak, akkor nem mindig megy olyan simán. De mondjuk kapaszkodva egyáltalán nem gond, ami régebben kapaszkodva is nagyon nehéz volt, most pedig úgy nem gond egyáltalán.
Igen, és így a labdáról, hát azért az nagyon látványos szerintem, hogy a labdáról mennyire könnyedén föl tudok állni. De persze most is mindez olyan, hogy ha fáradt vagyok, akkor visszaesik, és akkor nem megy jól. De hát nyilván az egészséges ember is kevesebbet tud, amikor fáradt, csak az nem olyan feltűnő. Igen, és hát most itt nem is kapaszkodom, és úgyse esem le a labdáról, pedig billegek. Azt hiszem ezeket a gyakorlatokat is csináltuk. De hát nyilván ezeken minden az látszik, hogy stabilabb vagyok. Lefekszem a földre, igen. Na, azt hiszem, az például az nagyon látványos, hogy mennyivel könnyebben jutok le a földre, meg nem tudom, azt végig felvettük el, hogy fölállok a földről, de sokkal könnyebb, ahogy lekerülök, meg fölkerülök, meg ahogy megfordulok, és szóval egyébként az ágyban is érzékelem, hogy mennyivel könnyebben tudok megfordulni. Jobb oldalról, bal oldalra, bal oldalra, jobb oldalra, szóval ezek könnyen mennek. Van a takaró is, meg a forgás is az ágyban, ez mind jobb. Igen, és itt ugye ezeket, ugye a lábamat, az is nagyon látszik, hogy mennyivel jobban mozgatom így fekve is a lábamat. Igen, hogy a talpra tenni, az is könnyebben megy. Sőt, azt nem tudom, azt fölvettük, de is föl tudom, hogyha talpon van a két lábam, akkor onnan föl tudom húzni újra a hashoz. Amit nem tudtam előtte megcsinálni, nem tudom, amikor próbáltuk egyáltalán, de nem tudtam akkor megcsinálni. Hát az látszik, hogy ez most nem olyan nagy kínlódás. Múltkor meg egy igazi kínszenvedés volt, míg átfordultam. Igen, ez az, hogy fel tudtam húzni így a lábamat. Ja. Meg a csípemet tudom emelni, meg ilyenek, igen. Aha, és akkor most a felalás. Igen, és most egész jól megy a felalás. Mert az a jogaszőnyeg, és az tapad, és azon könnyen föl tudok állni. Igen, most éppen elestem, de hogy általában föl tudok állni. Igen, és a zsámolya segítségével simán felálltam, igen. Igen, ez lett. Jó, hát ez. De van, amikor sikerül.